wind. Aramis. Don't worry. The great machine will never abandon anyone again. It's leaving. The Traveler is leaving. The war stats. Aramis, please do not do this. If you care at all for our people, if there is anything left in your heart, make it known your pain. Anna, it's time. For Reese. Goodbye, Red. Happening again. The whirlwind. Aramis. Don't worry. The great machine will never abandon anyone again. It's leaving. The Traveler is leaving. The war stats. Aramis, please do not do this. If you care at all for our people, if there is anything left in your heart,
Make it known your pain. Anna, it's time. For Reese. Goodbye, Red. Don't worry, the great machine will never abandon anyone again. It's leaving. The Traveler is leaving. The Warsats. Aramis, please do not do this. If you care at all for our people, if there is anything left in your heart, make it known your pain. Anna, it's time. For Reese. Goodbye, Red.
Na jó van, hello srácok. Azt hiszem, hogy most már ideje elkezdeni lassacskán a készülődést, mert még van hát durván 12 perc, és nem tudom, hogy jó lesz-e maga a live, mert hogy ugye mindjárt egészkor fog indulni a Bungie-nak az élő adással, be fogják mutatni a Lightfall-t, úgyhogy kicsit megnézem, hogy jó a hang. Egy pillanatot kérek. Na, reménykedem benne, hogy ez így jó lesz. Na jó, szóval, azért sok mindent fogunk várni a Lightfall-tól, kíváncsi vagyok, hogy egyébként miket fognak behozni. Látszólag a hang az jó, úgyhogy így folytatjuk tovább. Egy pillanatot kérek, még azért mindent kétszer kell lecsekkolni, mert már volt olyan, hogy az elejét megnéztem, és utána lecsegettem a mikrofont. Elvileg most opszal streamelek, szóval nem lesz gond, de ha bármi van, akkor nyugodtan írjatok. Egy pillanatot kérek. Talán kicsit halk vagyok. Lehet, hogy bele kéne hallgatni valami YouTube-ba. Elvileg. Take one marker. Jó, csináljunk egy tesztet, hogy milyen a hang. Mennyire hangos a videó. Pillanatot kérek. Can you see that? Aha, nem a legjobb. Egyébként olyan fura a hangom. De vajon ez miért van? Mindjárt megpróbáljuk megoldani. Lehet, hogy van rajta valami szűrő? Pont, hogy nincs. Zajcsökkentést. Tegyünk be egy ilyet. Na, most lehet látni, hogy szerkesztgetek, meg csinálok mindent. Rohadt jó. Nem tudom, így milyen, srácok? Várjál, elindítom a videót. Take one marker. Na, egy visszajelzés majd akkor írjátok már, így milyen a hang. The biggest threat we've ever faced is in system. Can you see that? Valami nem stimmel. Nem tiszta a hangom. Pedig elvileg jóra van beállítva. Állítom, így milyen? Hát ez szerintem nagyon rossz, nem? Tehát ez meg... Nem, maradjunk ennél. Állítom, így milyen? Ez szerintem nagyon rossz, nem? Ez meg... Nem, pont, hogy így volt jobb, hoppá! Jó, akkor visszaállítjuk erre. Gyerekek, meg lesz ez, kitanuljuk, mire elindul. Erre átrakjuk, és egy kicsit lejjebb vesszük a hangomat, így. Szia Márk! Na most kapja, kérlek szépen valaki írjon már vissza, hogy milyen a hang, és a videót lehet-e hallani. Take one marker. Mit állítsak most? Milyen a hang? Jó lesz-e? Fogjátok-e hallani a streamet? Már mindjárt időben vagyunk, srácok, már mindjárt kezdődik. Can you see that? Na, remélem, hogy jó lesz most már, azért megszenvedtem vele megint. Egyébként mindig ez van. Már mindjárt időben vagyunk, srácok, már mindjárt kezdődik. Megfelelő, nagyon imádok, köszönöm. Na, ki izgatott? Már csak 7 percünk van. Na, ameddig várakozzunk itt a izérre, addig bogarasszunk. Mert... Igen, szóljál, mert tudunk rajta majd. Majd úgyis írogattok, hogy mi van, és akkor feljegyezzük, meg tudjuk oldani. Minden meg tudunk oldani, srácok, csak írjátok. Még itt is tudunk majd venni fel, úgyhogy minden jó lesz. Na, mi a helyzet? Hogy telt 7? Nekem az a helyzet, srácok, hogy tök jól elment ez az egész hét, ahhoz képest, hogy nagyon rosszul álltam hozzá ez az egész hét, ez meg már nagyon ki volt a tököm, ahhoz képest, hogy egész jól elment. Na, hát addig én bogarászok a lootot, amíg itt várakozunk.
És akkor kicsit beszélgethetünk, hogy amúgy nektek hogy tetszett a mostani befejezés ennek a szezonnak, mert szerintem tényleg kicsit, jó, majd figyelj, ha megy az élő stream, majd akkor jó, egyébként jó, mind kicsit most félek, érdekes dolgokba keveredtem bele a munkahelyen, de úgy minden oké, tehát jól vagyok, hála az égnek. Most egész pozitív. Városba vagy? Aha, értem. Most egészen pozitív kisugárzásom van ezen a héten, meg úgy az most nagyon jó a közérzetem, és ez tök jó dolog egyébként, így a munkával kapcsolatban már nagyon úgy jól érzem magam, úgyhogy aha, én is nemrég végeztem, most értem haza, jó, hát nem most értem haza, de egy órája végeztem haza. Mindig ennek most nem adunk nevet, majd elnevezzük, nem ezt akartam. De... Ja, úgyhogy jó, én most jól vagyok. Kicsit parázok, mert majd át fognak rakni engem egy másik műszakba, ahol megint teljesen ismeretlen emberekkel kell majd dolgozom, amit már kicsit nehezen viselek, de majd megtanulom, meg majd megszakom, lehet, hogy jobban is járok, basszus, úgyhogy ezt eltesszük. Igen, annyira jó volt, nem? Szerintem brutális. És tudod, mi volt a legjobb érzés ebben az egész endingben, hogy olyan jó érzés volt látni azt a sok karaktert, akik összegyűltek a végére, nem? Még kb. Egy óra, aha. Tehát olyan jó volt látni a Kalusz már? Tudod, a falleneket, hogy hívják, sem eszembe. Ó, de héten akartam mondani a nevét. Jó volt látni Kajatölt, jó volt látni ott a falleneket, a Crow-t, ott volt Osiris, ott volt ugyanezen soron Mankade, bocsánat, most nagyon nehezen találom a szavakat. Nem sokáig streamelek, szerintem csak ezt megnézzük, és kb. Ennyi lesz, szóval én ezt nem tervezem most nagyon hosszúra. Úgyhogy hosszúra ne számítsatok utána, amikor ezt csinálod, te hülye. Ezt is töröljük majd. Törlés. Mondjuk ez jó PvP-re, nem? Opening shot, perpetual motion. Ezt lehet, hogy eltesszük PvP-re, de az a baj, hogy úgyis fogjuk majd craftolni, szóval ezt viszont töröljük. Nem látom értelmét a két perkes kombónak. Genesis. Amúgy ez nem rossz perk ez a Genesis amúgy. Igen, nekem is gyanús, hogy lehet, hogy basszus még olyan durva befolyás lesz szavatónak amúgy a sztorira később. Én nagyon kíváncsi leszek, hogy ebből mit fognak kihozni, srácok. Mennyi az idő? Még van 3 percünk. Igazából ez már gyorsan végigbogarázom. Igazából ezeket mind töröljük. Úristen, mennyi perk van ezen. Ilyen furcsa, mennyit bukla perkes fegyvert kaptam. Ezen is basszus. Demolition meg Ambitious. Amúgy ez a kettő nem olyan rossz. De mondjuk nem látom értelmét, de... Jaj, de jó. Izgi lesz ez a dolog. Meglátjuk, hogy mi fog kikerekedni ebből. Ezt mindesetre töröljük. Én is már nagyon várom a Lightfall-t. Kibaszott jó lesz. Nagyon kíváncsi vagyok, hogy milyen új dolgokat fognak most megmutatni, mert 2 hét, srácok, ez úgy el fog repülni ez a 2 hét, hogy ez hihetetlen. Szia Balázs! Ezt izének raktam el. Úgyhogy most mindent a nyakomba zúdítanak, mutat meg minden post, úgyhogy... Remélem, hogy megmutatják egyébként ezeket az új rendszereket, amiket még be fognak hozni a játékba, azért ez rohadtul érdekel. De jó az a páncél. Mi a helyzet, Balázs? Hát várjuk a videókot. Mindjárt indul.
Hát kevesebb, igen, mert keddetől volt a 2 hét, de már most péntek van lassan. Úgyhogy ezzel mondom, hogy ugye fog szaladni gyerekek ez a 2 hét, hogy nagyon várom. Most egyébként így izgatott lettem a játékkal kapcsolatban. Eddig nem nagyon vártam a Lightfall, de most így látom, hogy amúgy ez jó lesz. Legalábbis remélem, hogy sztori szinten szerintem ez jó lesz. Tehát a trailerek annyira akciódúsak azokkal a sok űrhajós jelenetekkel, meg annyira jó volt ez a ending, ez nekem most nagyon tetszett, ez visszahozta megint a lelket belém, és nagyon várom, hogy ugye meg legyen az új gépem is, mert ahhoz sem vagyunk túl messze. Hát igazából sok cuccom nem volt, mint itt kellett nézni, úgyhogy meg vagyunk most már áldva. Hiszen mindent betegeltem, te nem vagy betegelve, a 60-as vagy. Be kell fuzionálni. Oké, szia Márk! Kitartást! Jó pihenést egyébként már, a vége a melónak. Csak élünk valamit már. Na, mindjárt kezdődik a premiér, akkor most már nézzük. Premiér hamarosan kezdődik. Remélem, hogy azért mutatni kell eleget. Ezt csak kellett mutatni, jó. Majd akkor szóljatok, hogyha rossz egyébként a hangzás, vagy bármi. Mert akkor állítgatok majd a hangon, meg minden. Jaj! Nem, ez nagyon hangos. Jó lesz így? Jó lesz így egyébként? Köszönöm. Early Access Event. Lightfall Early Access Event. Miért van? Hangos? Köszi Balázs. Így milyen? Most túl hallgattam, nem. Majd szóljál már Balázs, köszönöm, úgyhogy segítesz. Betonozás, ez kemény. Na srácok, kezdődik. Azt a kurva. The stakes are higher than they've ever been. Várjál. Have we been built to defend the traveler? Have we been built to defend humanity? The witness is going to bring all Okay, to the test. What is that? How would we react if we were facing extinction? And how are we going to stand together to overcome this? You know what must be done. We were created for this moment, to deal with this conflict, to solve for this enemy. De jól néz ki, de jó ég. What the hell happens when evil finally arrives and confronts the traveler? Te jó Isten. Na ez beteg lesz, srácok. Our end begins. The traveler is threatened. The witness is here. Callus's forces are here as well. The pyramid fleet is here. Big shit is going down. Lightfall should feel like you have stepped into the middle of an active war. One of the values that we really wanted to push was making sure that you felt like the tip of the spear. You were the one who is initiating the action. You were the one who is taking control. You were the one who is attacking things. What this tone gave us the chance to do was to really surface the friendship, the camaraderie, the connections that we have to each other. Kaido, we'll need your troops. Azt If a the end of kurva. the universe is coming, what do we have left other than each Helyett a other? lők is jönnek a harcba. Keep the enemy away from the Ez durva lesz. at all cost. Ez durva lesz, srácok. Ez durva lesz. There's a pretty big, serious threat that is happening to the solar system, so we really wanted to bring that gravity and that weight into the story.
In a major way, what we're doing right now is we're both setting up the finale for the Light and Darkness saga. We're pulling Ez nagyon durva lesz. into the frame. Tiszta Star Wars. The big question has been, what does it want with the Traveler? What will happen when it Amúgy végre lehet, hogy kiderül, hogy mire megy ki ez az egész. I feel like the Witness is so drastically different from any other antagonist that we've had in Destiny in the past. You know, a lot of our Destiny antagonists are like kind of over the top and theatrical in their own way. And then we have the Witness, who's just so reserved. It's all about control with the Witness. The Witness És ez tényleg olyan rohadt nagy volt, vagy? Now, there's Callus. Always been power hungry, in it for himself. Now signed on as one of the Witness's disciples. We're seeing Callus go through a transformation and emerge as something. Te jó ég, Callus is. Azt a Odds are stacked against you. Jézusom, hogy The néz ki. Witness has arrived. We got Callus. Everything's under attack. How do we deal with this? And then you find this thread. We knew Weaving we the wanted threads. to do another darkness power in Destiny. Are we gonna do what everyone thinks we're gonna do? Are we gonna make like poison? No. We're gonna do something that you'd only. Hát erre nem we're számítottunk gonna amúgy, go igen. talk about this thing called Strand, and it's the web of life. What does it mean to have a cosmic web that's connecting everything around you? Most tudod, How do you nagyon actually menő. make that like an ability? How do you make that like a power? It's something that doesn't actually exist. You can't just point to fire, electricity, or ice. Coming up with the idea of the strings, the strands lighting up the world. I think that was when everything kind of started to come together. Strand is unlike any of the powers that we've gotten before. We didn't get it from the Traveler, we didn't get it from the Pyramids. It is a power that we find is unlocked within us as Guardians. When you pull on that thread and you start manipulating that web, you can do some really powerful things. Hát kíváncsi leszek, srácok. We have some exciting player class fantasies. Ez vagy rohadtó érez rögtön, mint a Stázis volt. So we have the Hunter Threadrunner, which is going to introduce this threaded spike. The Hunter Super Silk Strike, it's this kind of rope dart. You're constantly moving, constantly attacking. Ezt nagyon imádom. It's fluid, it has an amazing style to it. It's just something we've never seen in Destiny before. And then there's the Titan Berserker, and the name is pretty fitting. The Titan Super is Blade Fury, where you weave these giant blades onto your hands. You have a Ez annyira nem attack tetszik that you amúgy. can kind of combo indefinitely, and then you have your heavy attack, which sends out these suspending waves. And then there's the Menő, ahogy Broodweaver ezeket a and pengéket Mastermind tartja. of the minions that we call the Threadlings. The Warlock Broodweaver Super is Needle Storm. You create 3 sources of power, and then those then get launched out, and then those fly through the air. When they hit an enemy, they'll explode. When they hit the ground, they will then charge up and then turn into Threadlings. És ezekből átalakulnak ilyen kis kukacok. Nagyon menő. Nem tudom, mennyire lesz hasznos egyébként. Kicsit... Ó, de király! Will have access to a grappling hook. When you select that, that takes up your grenade Nekem slot. ez It was a hard tetszik challenge because, jobban. like, how can you make this idea of swinging through the world equivalent to a grenade? And so designers came up with this idea of a grapple melee. The grapple melee is incredibly powerful. Imádom. I grapple onto an enemy, which stuns them for a second. And then when I get there, I grapple punch, blow them all up, and start shooting, and then the unravel projectiles are flying all De jól néz ki. All that stuff coming together was magic for me. Oh my God, that's Destiny? Welcome to Nemuna. Érdekes lesz amúgy. Na, ezekre a karakterekre kíváncsi has vagyok. existed for hundreds of years. It branched off from Earth during A Raidról amúgy and mondhatnának valamit. shut off any communication. So they've been secretly existing on Neptune Igen, for a ezt very szerintem long is. time. Mondja, a Raidról nem mondtak semmit, és arra nem is tudtam szabadabbat kivenni. It was amazing to see how the És nem concept írták artists ki, mikor... made all of this beautiful art feel really fresh and new, but also a part of the Destiny universe. Hát kíváncsi vagyok, srácok, kicsit félek. Környezetem valahogy ugyanaz. We're thinking of a lot of aerodynamic things, fins and sail. De majd ha játékban leszek, lehet, hogy jobb lesz. That informs us sort of the architectural form language that kind of looks unlike anything we've ever seen before. The high winds,
strong pressure. We have that beach area where we show the sand is made out of diamonds. The whole terrain is following up into the beginning of the city. The color, the graphic design, the vibrancy. Egyébként nagyon hasonlít egy kicsit nekem ez amikor volt a Titan bolygó és annak a belső ilyen this big neon-soaked city, but it has quite a spectrum of different environments. emberi bunker, vagy nem is tudom mi volt, ott volt egy ilyen terület, ugye? It is an arcade lost sector, and Arcade. I think we can relate It's to lost sector. spending our days in a sticky arcade, playing games with our buddies. És lehet játszani? I'm also so excited for people to see the puka pond with all of the pukas that have been like such a mystery since Beyond Light. Ó, ez az izének a ghostja. And then on the other side of the city is Texas Rangernek. the Typhon Aluszak a Imperator hajóért. has landed square in Ahimsa Park. Wow. You see that the city is indeed kind of in shambles in parts. There's smoke, there's explosions in the air, and I just go back to the teamwork of everybody getting into a room and thinking like, what can we do to make this Valószínűleg úgy furcsán néz ki a dizájnja. very explosive and familiar. Jó. This is a city that needs the Guardians' help. Őrült dolgokat fognak csinálni a játékosok ezzel Callus úgy. is going to do his level best to destroy it, and we're not going to let them, and neither are the Cloud Striders. Cloud There's a lot Striders. new about Lightfall. We have this new location, and it has these new personalities that come along with it. They're defenders of this city, and they have new perspectives that we really haven't seen in characters in Destiny, and that's in the form of the Cloud Striders, Nimbus, and Rohan. Nimbus és Rohan. Amúgy nagyon betegül néznek ki. Rohan is the grizzled Egyébként old érdekes veteran karakterek, who's tehát hogy too nem old for this shit. And Nimbus is the young a dizájnjuk az elég jól Nimbus néz is ki. learning on the job. Nimbus was definitely Ja, hogy az egyik még tanulja a szakmát. They're so boisterous and fun-loving and a little smug, but super confident in their abilities. The Cloud Striders. Nagyon furán néz ki a csávónak a teste. Cool. Jó ég. We want the Tormentors to be the most scary unit that you've ever fought in the Destiny universe. A legfélelmetesebb ellenfelet akarták mutatni a játékban. It's incredibly intimidating. This thing wields a massive scythe, has command over all this void energy. De jó lesz Legenden. Úristen, gyerekek! The Tormentor can like grab you, and that's something we'd never Szia, done Ákos! before with the boss. Throws out the scythe. Kurva, ki tud Has the player in végezni? his hands. And in those moments for Dark Harvest, we actually do things with audio to make it feel even more intimate, where we duck out all the background. Oh, geci. So you really have this Nagyon intimate menő. moment with this terrifying creature grabbing you. Ez az ellenfél, ez jó lesz. Tetszeni fog Legenden. A háború, az ott van. Lightfall and Season of Defiance are two sides of the Ja, most a szezont mondja. And so on the Lightfall side, we have crazy neon cities going on an adventure far away, sort of bombastic action fantasy. Vagy nem? On the Season of Defiance side of the coin, it's a story that's much more closer to home. Season of Defiance is about the ground war on Earth. Callus's forces are invading, and we're defending Earth. We're Aha, megvédjük a bolygót Callusnak a... We're trying to protect the last city, but much more directly and under much more threat than we have seen in a long time. You're working with Petra, you're working with Devram, you're working with all these people that you know that are close to Végre home, ezeket that a are karaktereket battling for the felhasználják real thing valamire. you're trying to save. Szerintem gyenge lesz ez a szezon. We have a lot of weapons Hoppá, and armor for players to fegyverek. earn, and I'm super Mi ez a excited to sisok? see what you've been working on. We have a couple of strand exotics. The Warlocks are getting what's called Swarmers. They're these boots that will, on Tangled Destruction,
create new threadlings at that location. Now they can either shoot it or they can pick up a tangle and throw a tangle. Aha, And then fel lehet venni, vagy also create threadlings. fel lehet venni, vagy meg lehet lőni ezt a Hunters are getting this cuccot. helmet that will help them Ja, ezek az grapple through the exotikok, air. aha. As you grapple, you gain this new ability called Woven Mail, and it's reducing the incoming damage except for Hoppá, egy headshots. páncélt lehet kapni. The Titans get boots that will augment a aspect that they have. The aspect itself will just send out a wave that will suspend enemies in front of their barricade after casting it, but the boots will split it up into 3 waves. Whenever they spend an enemy with Jó, hát ez magáért beszél, ez a csizma. so pushing the front line further and further by being tanky. I have been caught by those boots a couple times in our playtest. We have this incredibly cool heavy metal machine gun that fires according to its own rhythm, where it gets alternate effects every 4th bullet, and then every 16th bullet it gets even more added to it. Mindegyik lőszer kilövésnél teljesen más effektet csinál. Advanced technology to find Ez amúgy érdekes. And so suddenly you're not worrying about aiming, you're really worrying about surviving during the lock-on time. And it opens you up to consider your movement more than your aiming, being able to lock on to multiple guys in your field of vision and then just obliterate all of them was, I think, a Az egy férfi, igen, Balázs. Nem akartam kimondani. Breaking down barriers. We're introducing a ton of new features that are Spirito, designed to make sure that the player experiences are as good as they can be. I think one of the things we're most excited about are loadouts and The loadout végre. crafting 2.0, which is the system of both, hey, let's make it more understandable. Jaj, de jó, de jól néz ki ez And az. then let's allow you to save that build and quickly swap between them. When we started the process of figuring out Nagyon jó. how we are going to improve build crafting, one of the things that we knew we needed to do was make it easier to go from I have never done any build crafting to I'm really engaged in this system. When we engaged with the UI team and we said we need to improve this experience, they came back with Ez amúgy kellett már nagyon régen a játékban. build management screen and let you see your whole build on one screen. De megváltozik. Isten, de megváltozik a modulás. Ez fura volt látni. Mennyi új mod volt ott? Tehát... Jó. companion to every single player. Guardian ranks is our answer to what should I be doing in Destiny if I want to get better? Tényleg. You have this track that tells you what you should be doing. We're really excited for players to start diving into that system along Többet with játszik. foundations, a way to finally say thank you Annak to nagyobb a players that you've been playing with. We Destiny think all fasza. this stuff is coming together to bring this more Hát cohesive szerintem ez hülyeség. relationship between our players. Szerintem ez nagyon rossz, mert mindenki össze-vissza fogja When we think about osztogatni the future ezeket. of Destiny, we think there's so much more to discover. We're just on the coast right now. We want to get into the heart of this continent. We are walking to our 10-year anniversary of Destiny, and Destiny being such a core part of our players' lives. We just want to keep building Destiny. We've been talking about this antagonist to the Traveler for so long. Alul gyerekek már nagyon régóta. Nagyon régi. In a way that we haven't yet. We're paying off storylines that Nagyon izgi, amúgy a Witness miatt ez izgalmas lesz. More questions Halusz miatt. certainly arise. We have this finale with the final shape that's coming right after Lightfall, where we're closing down the Light and Darkness saga. Úristen! Egy DLC és vége lesz az egésznek. But Destiny is far from over. És hát a... This universe is about more than the Ugye a világosság conflict sötétség between the szagának Traveler and vége the lesz. Pyramid, and we want to show you new ways Szerintem to ez vége. explore. We want to show you new things to discover in the universe because we think that Destiny has a lot to offer, and Lightfall is the catalyst for that. It's high stakes, thrilling action, all at the same time pushing the Destiny story to places it's never been before. Hát ez ennyi volt. Na jó, el kell mondanom akkor, hogy én most mit gondolok erről az egészről, mert egy pillanat, mielőtt elmondom. Hol van a idés rész? Ez a... Meg akarom nézni azt a faszméregetős rendszert. When you melee, energy is fully expanded, you gain mini energy. Additionally, your armor changes content and you gain
Jó Isten, már nem Charge with Light build van. Mi a franc? Armor, külön van Armor Charge. Vágjátok? Orb of Power-rel külön Armor Charge. És hogyha igen, használtuk, akkor kaptak vissza millió energiát. Te jó ég. Jó ég. A build management screen. You gain, és hozzáadódik a páncélhoz, you gain a bonus to mobility while you have any armor charge. Your armor charge now decrease over time. Ja, franc. Ez tök durva. Igen, ez volt. Az kell nekem. Várjatok. Hiszem lesz olyan egyszer úgy megállítgatom, hogy picking up an arm power grants you one eltűnik teljesen a Charge with Light. Teljesen. Ez nagyon durva. Your void weapons gain a small bonus to damage while you have any armor charge. Your armor charge not decays over time. Ja, és itt meg nem rögtön használódik el, hanem visszaszámlál. Mi van? Ez borzasztó. És ezek vajon mik lehet? Jaj, ez ugyanaz, csak ez strand, ez stázis. Aha. Hát ez érdekes. Na, itt mit ír? Rank 7 Elite, Guardian rank. Defend humanitarian, igen. This is an advanced rank. Advanced rank show master of new mechanics and challenges and refreshed every season. Progress 3/23. Triumph, current season of defiance, titles, equip none. Hát érdekes lesz ez egyszer biztos. Nektek mi a véleményetek eddig a Lightfall-ról? Complete Lightfall campaign, increase your vendor reputation, complete the weekly. Igen. Jó, szóval ez olyan, mint hogyha egy rohadt szezonális challenge-eket kéne csinálgatni. Hát jó. Na jó, én elmondom, mi a véleményem erről az egészről. Nincs meg, nem azt mondom, hogy ez egy rossz DLC lesz, mert megvan benne minden, hogy egyébként tényleg jó, tehát egy jó sztori legyen, meg tehát olyan jó legyen, mint a Witch Queen. Én egyelőre valamit nem érzek benne, amit a Witch Queen-be éreztem, amikor ott ment a Vidoc. Eddig olyan tetszik. Tehát valahogy a Witch Queen-t olyan szinten vártam, hogy az a világ, meg minden, itt meg csak a karakterek érdekelnek. A Witnesser, most is csak a Witness érdekel, de valahogy valami a világgal kapcsolatban úgy nem nagyon. Valami nem stimmel nekem. Ne legyen igazam, de én szerintem ez gyengébb lesz, mint a Witch Queen. Sztoriba talán nem, de mint DLC, hát meglátjuk. A fegyvereket se érzem olyan nagyon erősnek egyébként. A Witch Queen-ben valahogy én ezt jobban éreztem. Na mindegy, hát meglátjuk, milyen lesz. 2 hét múlva találkozunk, és nem tudom, hogy lesz-e valami event, de akkor már csak Destiny, majd Lightfall lesz. És akkor nyomjuk majd. Solo Legend, full kampány, nem alszunk, nem pihenünk, végig nyomjuk az egészet, ki van véve a szabadnak. Úgyhogy nyomatjuk majd. Na jó van, srácok, én köszönöm, hogy itt voltatok. Majd legközelebb találkozunk. Na jól van, sziasztok! Jó pihenést mindenkinek a délutánra. Bye bye!